Sziasztok, én Benő vagyok, és ez a legelső videó itt a YouTube csatornámon. Én nagyon izgulok, remélem, hogy élvezni fogjátok. A Robloxos Brookhaven-en fogunk játszani, és képzeljétek el, egy nagyon nagy titkot fogok most mindenkinek bemutatni. A 2 héttel ezelőtt jött be egy frissítés a játékon belé, ami annak az a lényeg, hogy lett egy atomerőmű. Bocsánat, hogy egy picikét izgulnék, ugye ez a legelső videó. Látjátok, itt van a power plant, szóval az atomerőmű a saját dolgok lenn, és pár percen behozok minden egyes titkot és trükköt a játékon belül. Tudtok velem végig, és nyomjatok egy lájkot, hiszen még egyetlen egy videóm sincs a csatornán, és még egyetlen egy lájkot csak kaptam ezelőtt. Ha alsó részére jöttök ennek a titkos dolognak, akkor be tudtok menni a falon, és képzeljétek el, erről nagyon kevesen tudnak. Le tudunk még egy emelettel zuhanni, és itt vagyunk az Agency titkos búvóhelyén. Ez kell egy kulcs, mindjárt mutatom, hol tudjátok megszerezni. És legfontosabb dolgunk, hogy újra jöjjünk be a központba, és ugye itt vagyunk ezen a rendőrkapitányság alsó szintjén. Nekünk be kell menni az egyik börtöncellába, mint nagyon izgalmas már alapból. Menjetek szépen föl, hogyha szeretnétek ezen a kis folyosó részen, legalábbis az ágyról pattanva tudtok csak felmenni, és itt lesz valahol egy olyan régóta Robloxozok, szóval bocsánat, hogyha véletlen valamit félrebeszélnék, vagy ilyenek, de meg is találtam a titkos ajtót, itt kell lennie emögött annak a kis keycardnak, a kéknek. Csatok rá, egyből itt lesz a kezünkbe, és irány vissza a power plant. Itt még nem mutassuk meg, hát a biztonsági kamerák fölveszik azt, hogy nálunk van a keycard, de legalább most már tudjuk, hogy be tudunk menni ezen az ajtón. Ide érintetek egyből a kis érzékelőzés, innentől kezdve tárt kapukkal fognak várni minket. Bejutottunk az Agency legtitkosabb búvóhelyére. Hát ez nagyon izgalmas, de ami még ettől is izgalmasabb, fel fogom robbantani ezt az egész helyet. Az el kell végezni néhány feladatot. A legelső, hogy a hűtőrendszert, ami ott van felül, ki kell, hogy kapcsoljuk. De kell jönni be, és el kell ezeket szépen csavarni. Mindegyiket fontos, hogy egyet se hagyjunk csavaratlanul. Itt az utolsó kísértőjáték, hogy jaj, ne, most már offline ez a kis hűtőtorony. Kezdő lépés, hogy ide bejövünk ebbe a szobába, ezt meghúzzuk a kart, és elárasztok mindent radioaktivitással. Nem elég, föl kell robbantani a detonátorral a pongos generátort, és meg is van. Újabb robbantás, most ezeket a kis hajtóműszerűségeket is fel kell, hogy robbantsuk egyesével. És hogyha ez megvan, akkor teljes mértékben egy nagy riasztási fokon vannak a dolgok, és be tudunk mászni az atomerőmű belsejébe. Egy ugrásra fel, bihú, bent vagyok, és most meg tudtam szerezni magamnak az elképesztően durva radioaktivitát, és berobbant minden. Hát nem is kell kimenni az ajtóhoz, hiszen az ablakon is tudunk távozni. Annyira durva, felrobbant az egész, figyeljétek, nagyon durva. Az első videóm, én Benő voltam, hogyha szeretnétek még hasonlókat, akkor lájkoljatok, és iratkozzatok.